Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Gopi Janavallabha Girivardhari Gopi Janavallabha Girivardhari Yashodanandana Raja Janaranjana Yashodanandana Raja Janaranjana Yamuna Tira Manachari Yamuna Tira Manachari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Gopi Janavallabha Girivardhari Yashodanandana Vraja Janaranjana Yamuna Tira Vanachari Hare Krishna Hare Krishna Krishna Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Krishna Krishna. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Jai Gaur Haribo, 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 Jai Gaur Haribo, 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 Shri Krishna Janmashtami Mahamahotsav ki, Shri Radha Shyama Sundara ki, Grantaraja Śrīmad-Bhāgavatam ki, Nitai Gaura Premanande. All grace to the assembled devotees, all grace to the assembled devotees, all grace to the assembled devotees, all grace to Shri Guru and Shri Gauranga. Before beginning, I just want to say it's nice to be back in New Rajadam. Mielőtt elkezdem, azt akartam mondani, hogy nagyon jó újra itt lenni új Rajadamban. I don't know when was the last time I was here. I don't remember how long ago it was. Nem is tudom már milyen régen volt, mikor utoljára itt jártam. But it's so nice to see a flourishing community. De olyan szép látni egy ilyen virágzó közösséget. And I want to beg for the blessings of my godbrothers. My godbrothers.
Az Isten testvéreimnek az áldásaért szeretnék könyörögni, to speak something on Krishna Katha. hogy beszélhessek valamit a Krishna Katháról. I'm running the danger here of committing Maryada Vyatikrama. Itt a Maryada Vyatikrama elkövetésének a veszélybe sodródom. Maryada Vyatikrama means going over the top. Maryada Vyatikrama azt jelenti, hogy túlmenni a csúcson. It means being disrespectful by not keeping in one's place. Az azt jelenti, hogy tiszteletlennek lenni azáltal, hogy nem a helyünknek megfelelően cselekszünk. But I'll do what I can in this situation, this somewhat embarrassing situation. De megpróbálok megtenni, amit tudok ebben a helyzetben, ami némiképpen zavarbejtő. And I hope we will hear from our God brothers also the end of this time period that we have, some comments, some clarifications. És reménykedem benne, hogy amikor befejezem a beszédet, akkor az Isten testvéreim fognak kommentálni és tisztázzák esetleges dolgokat. Yes, we have Kesava Bharati Goswami here. He's going to give us the actual purport. He's the professor of the Śrīmad-Bhāgavatam ṛta amongst us. Kesava Bharati Goswami, aki a Śrīmad-Bhāgavatam ṛta professzora. Om Ajnana-timirandasya Gyananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobishtam Stapitam Yena Bhutale Svayam Rupa Kadamahyam Dadati Swapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Yuttapadakkamalam Shri Gurun Vaishnavangscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatam Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakhan Vitangscha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swamin Iti Namine Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Vancha Kalpatarubhyascha Kripa Sindhubhyevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namah He Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Rishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasari Gaura Bhaktavinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Before we chant a verse together from Srimad-Bhāgavatam and discuss the Bhagavatam, we can chant one other verse, which is a pronouncement of a vow. Mielőtt a Srimad-Bhāgavatamból a verset elénekeljük közösen és beszélünk róla, elmondhatunk egy másik verset is, ami egy fogadalomtétel. This is a vow for fasting.
Ez a böjtölési fogadalom. So if you're not planning to fast today, you should not chant this. Hogyha nem tervezel ma böjtölni, akkor ne énekeld ezt a mantrát. Okay, I'll do that. It doesn't specify. It doesn't specify. Well, here's the translation that I have for this verse. Today I will renounce all food. Ma minden ételről le fogok mondani. And tomorrow I will take. És holnap pedig el fogom fogadni. Please be my shelter, O Achyuta. Kérlek, légy az én menedékem, ó Achyuta. Is that all right? We're safe, okay. Okay, please repeat. Kérlek, ismételjétek utána. Adya stitva nirahara sarvabhoga vivarjitaha boshye aham pundarikaksha śaraṇaṁ me bhavachyuta. That was painless, wasn't it? Ez fájdalommentes volt, nem? No, it says nirahara. Oh, you're right. Sarvabhoga vivarjita, yes. Okay. There's always a way around. Mindig meg lehet kerülni valahogy. Okay. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam namaskritya Naram chaiva narottamam Deving saraswating vyasam Tato jayamudiraye Nashta prayeshta vabhadreshu Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavati Uttama Shloke Bhaktir Bhavati Naishtiki. I've selected a verse from the second chapter of Canto 10. This chapter is called The Prayers of the Demigods. A 10-ének második fejezetéből választottam egy verset, a fejezet címe a Félistenek fohásza. Or The Prayers of the Demigods to the Lord in the Womb, I believe is the complete title. A Félistenek fohásza az anyamékben nevő Úrhoz, ez a teljes cím. And this verse that we'll read is the first of the demigods' prayers. És ez a vers, amit olvasunk, ez az első a Félistenek imái közül. Yes, prayers by the demigods for Lord Krishna in the womb. A Félistenek fohásza az anyamékben megjelent Úr Krishnához. Satya-vratam, satya-param, tri-satyam. Satya-vratam, satya-param, tri-satyam. Satyasya yoniṁ nihitam ca satye. Satyasya yoniṁ nihitam ca satye.
satyasya satyam ṛta-satya-netram, satyasya satyam ṛta-satya-netram, satya-ātmakam tvāṁ śaraṇaṁ prapannāḥ, satya-ātmakam tvāṁ śaraṇaṁ prapannāḥ, satya-vrataṁ satya-param tri-satyam, satyasya yoniṁ nihitam ca satye, satyasya satyam ṛta-satya-netram, satya-ātmakam tvāṁ śrāṇaṁ prapannāḥ. Satyasya yonim nihitam ca satye, satyasya satyam ṛta-satya-netram, satyātmakam tam śaraṇaṁ prapannāḥ. Ladies? Satyasya yonim nihitam ca satye, satyasya satyam ṛta-satya-netram, satyātmakam tam śrāṇaṁ prapannāḥ. Satya-vratam satya-param tri-satyam, satyasya yoniṁ nihitam ca satye, satyasya satyam ṛta-satya-netram, satyātmakam tam śrāṇaṁ prapannāḥ. Satya-vratam satya-param tri-satyam, satyasya yoniṁ nihitam ca satye, satyasya satyam ṛta-satya-netram, satyātmakam tam śrāṇaṁ prapannāḥ. Okay. Satya-vratam, the personality of Godhead who never deviates from his vow. I think just immediately after I say this, you can give the... Az Istenség személyisége, aki sohasem szegi meg fogadalmát. Yes. Satya-param, who is the absolute truth.
Aki az abszolút igazság, as stated in the Srimad-Bhāgavatam, satya-paraṁ dhīmahi. ahogyan a Srimad-Bhāgavatam elején áll, satya-param, dhīmahi. Okay. Tri-satyam. He is always present as the absolute truth. Ő mindig jelen van az abszolút igazságként. Before the creation of this cosmic manifestation, during its maintenance, and even after its annihilation. E kozmikus megnyilvánulás teremtése előtt, fenntartása során, sőt megsemmisülése után is. Nadyanyo. Satyasya. Of all relative truths, minden relatív igazságnak, which are emanations from the absolute truth, Krishna, amelyek az abszolút igazságból, Kṛṣṇából áradnak. Yonim, az oka. Oh, I got confused this time. Nihitam, entered. Belépett. Cha, and. És. Satye, in the factors that create this material world. Azokban a tényezőkben, amelyek megteremtik az anyagi világot. Namely the five elements, earth, water, fire, air, and ether. Vagyis az 5 elembe, a földbe, a vízbe, a tűzbe, a levegőbe és az éterbe. Satyasya, of all that is accepted as truth. Mindannak, amit igazságként fogadunk el. Satyam, the Lord is the original truth. Az Úr az eredeti igazság. ṛta-satya-netram. He is the origin of whatever truth is pleasing. Ő az eredete minden olyan igazságnak, ami örömet okoz. Sunetram. Satya-ātmakam. Everything pertaining to the Lord is truth. Minden, ami kapcsolatban áll az Úrral, igazság. Sac-cid-ānanda, his body is truth, his knowledge is truth, and his pleasure is truth. Sac-cid-ānanda, teste, tudása és öröme egyaránt igazság. tvāṁ. Unto you, O Lord. Neked, ó Urunk. śaraṇaṁ. Offering our full surrender. Teljesen meghódolunk. prapannāḥ. We are completely under your protection. Teljesen a védelmed alatt állunk. Translation and purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami, Srila Prabhupada ki jai. Translation. The demigods prayed, O Lord, you never deviate from your vow, which is always perfect, because whatever you decide is perfectly correct and cannot be stopped by anyone. Fordítás. A félistenek így imádkoztak, ó Urunk, te sohasem szeged meg fogadalmad, mely mindig tökéletes, hiszen bárhogyan döntesz, az tökéletesen helyes, és senki sem képes megakadályozni. Being present in the three phases of cosmic manifestation, creation, maintenance, and annihilation, you are the supreme truth. Jelen vagy a kozmikus megnyilvánulás 3 szakaszában, a teremtés, a fenntartás és a megsemmisülés idején, ezért te vagy a legfelsőbb igazság. Indeed, unless one is completely truthful, one cannot achieve your favor, which therefore cannot be achieved by hypocrites. Aki nem tökéletesen igazmondó, az valójában nem képes elnyerni kegyedet,
melyet azért a képmutatók sohasem kaphatnak meg. You are the active principle, the real truth in all the ingredients of creation, and therefore you are known as antaryami, the inner force. Te vagy a cselekvő elv, a valódi igazság a teremtés minden összetevőjében, ezért antaryaminak, a belső erőnek neveznek. You are equal to everyone, and your instructions apply for everyone, for all time. Mindenkivel egyenlően bánsz, s utasításaid mindig mindenkire vonatkoznak. You are the beginning of all truth. Te vagy minden igazság kezdete. Therefore, offering our obeisances, we surrender unto you. Ezért hódolantunkat ajánlva meghódolunk neked. Kindly give us protection. Kegyesen védelmez bennünket. The purport is quite long. I think I will read the beginning of it, and perhaps other devotees want to continue, can read it later to extend the theme, if they like. A magyarázat nagyon hosszú, ezért azt hiszem, hogy csak az elejét olvasom el, és aztán más bakták, hogyha szeretnék folytatni ezt a témát, akkor folytathatják a magyarázatot. Prabhupada says, the demigods or devotees know perfectly well that the Supreme Personality of Godhead is the true substance, whether within this material world or in the spiritual world. A félistenek vagy bakták nagyon jól tudják, hogy az Istenség legfelsőbb személyisége az igazi szubstancia mind az anyagi, mind a lelki világban. Srimad-Bhāgavatam begins, therefore, with the words Om Namo Bhagavate Vasudevaya satya-param dhīmahi. A Srimad-Bhāgavatam éppen ezért az Om Namo Bhagavate Vasudevaya satya-param dhīmahi szavakkal kezdődik. Vasudeva, Krishna, is the param satyam, the supreme truth. Vásudev, Krishna, a param satyam, a legfelsőbb igazság. The supreme truth can be approached or understood by the supreme method, as declared by the supreme truth. A legfelsőbb igazságot a legfelsőbb rendű folyamattal lehet megközelíteni vagy megérteni, ahogyan azt a legfelsőbb igazság kijelenti. Bhaktya mam abhijanati yavan yaschasmi tatvataha. Bhakti, devotional service, is the only way to understand the absolute truth. A bhakti, az odaadó szolgálat az egyetlen út, amelyen keresztül megérthetjük az abszolút igazságot. For protection, therefore, the demigods surrender to the supreme truth, not to the relative truth. A félistenek így a legfelsőbb igazságnak, és nem a relatív igazságnak hódoltak meg, hogy megvédelmezze őket. There are persons who worship various demigods, but the supreme truth, Krishna, declares in Bhagavad Gita, antavattu palangtesham tatbhavatyalpamedasam. Vannak emberek, akik a különböző félisteneket imádják, de a legfelsőbb igazság, Krishna, a Bhagavad Gitában kijelenti, antavattu palangtesham tatbhavatyalpamedasam. Men of small intelligence worship the demigods, and their fruits are limited and temporary. A csekély értelmű emberek a félisteneket imádják, ám ennek gyümölcsei korlátoltak és mulandóak. Worship of demigods may be useful for a limited time. A félistenek imádata hasznos lehet egy bizonyos ideig, but the result is antavat, perishable. Az eredmény azonban antavat, mulandó. This material world is impermanent. The demigods are impermanent, and the benedictions derived from the demigods are also impermanent, whereas the living entity is eternal. Nityo nityanam, chaitanas chaitananam. Ez az anyagi világ ideiglenes, akár csak a félistenek és a tőlük kapott áldások, míg az élőlény örök. Nityo nityanam, chaitanas chaitananam. Every living entity, therefore, must search for eternal happiness, not temporary happiness. Éppen ezért minden élőlénynek az örök boldogságot és nem az átmeneti boldogságot kell keresnie. The words satyam-param dhīmahi indicate that one should search for the absolute truth, not the relative truth. A satya-param dhīmahi szavak arra utalnak, hogy az embernek az abszolút igazság, nem pedig a relatív igazság után kell kutatnia. Satya-vratam, satya-param, tri-satyam, satyasya yonim, nihitaṁ ca satye, satyasya satyam, ṛta-satya-netram, satyātmakam tvāṁ śaraṇaṁ prapannāḥ. And you can read the translation again.
A félistenek így imádkoztak: Ó Urunk, te sohasem szeged meg fogadalmad, mely mindig tökéletes, hiszen bárhogyan döntesz, az tökéletesen helyes, és senki sem képes megakadályozni. Jelen vagy a kozmikus megnyilvánulás 3 szakaszában, a teremtés, a fenntartás és a megsemmisülés idején, ezért te vagy a legfelsőbb igazság. Aki nem tökéletesen igazmondó, az valójában nem képes elnyerni kegyedet, melyet ezért a képmutatók sohasem kaphatnak meg. Te vagy a cselekvőelv, a valódi igazság a teremtés minden összetevőjében, ezért Antarjáminak, a belső erőnek neveznek. Mindenkivel egyenlően bánsz, s utasításaid mindig mindenkire vonatkoznak. Te vagy minden igazság kezdete, ezért hódolatunkat ajánlva meghódolunk neked. Kegyesen védelmezz bennünket. Imagine, if you will, that you are accompanying your cousin sister and her her groom, her newlywed husband, from the place of the wedding. Képzeljétek el, hogy mondjuk az unokahúgotokat kíséritek, és a vőlegényét a esküvő színhelyéről. And a voice, an invisible voice from the sky informs you. És egy láthatatlan hang az égből megszólal. That the 8th child of your cousin sister is going to kill you. Hogy az unokahúgod 8. gyereke meg fog ölni téged. How would you feel? Hogy éreznéd magad? Oh, that's interesting. Ó, ez érdekes. What a strange, what an interesting thought. Ez egy érdekes gondolat. No, you might be terrified. Lehet, hogy megijedsz. If that voice is a voice with full conviction, in which there is no doubt that it is going to take place. Hogyha az a hang teljes meggyőződéssel hangzik, és nem kétséges, hogy ez meg fog történni. Imagine how terrified Kṛṣṇa must have felt when he heard exactly this news. Képzeljétek el, hogy mennyire megijedhetett Kamsa, amikor hallotta ezt a hírt. I always feel sorry for Kṛṣṇa. Én mindig sajnálom Kamsát. Poor fellow. Szegény fickó. There he was, just accompanying, trying to do something good for his cousin sister and her husband. Ott volt éppen, és valami jót akar csinálni az unokahúgának és a férjének. And he is informed of this terrible news. The son of his sister is going to kill him. És akkor ezt a szörnyű hírt hallja, hogy az unokahúgának a fia fogja megölni őt. Imagine how your mind would be occupied. Képzeld el, hogy az elméd mire gondolna ekkor. Supposing you didn't have the immediate reaction that Kṛṣṇa had to take up your sword to kill your sister. Tegyük fel, hogy nem lenne az azonnali reakciód, mint Kamszának, hogy kirántotta a kardját és meg akarta ölni az unokahúgát. How you might be preoccupied thinking, how is it going to happen? When is it going to happen? Where is it going to happen? De mire gondolnál, hogy fog ez megtörténni, mikor fog, hol fog megtörténni ez? Why me? Miért pont én? This was Kṛṣṇa's feeling. Why me? Why am I going to be killed? And why by the 8th child of my sister? Ez volt Kamszának is az érzés, hogy miért pont engem fognak megölni, és miért pont az unokahúgom 8. gyereke. Because of his terror, the pastimes of Krishna will unfold in such a way that indeed the truth of this prediction will be realized. És az ő félelme miatt fognak Krishna keftelései úgy kibontakozni, hogy ez az igazság, amit ő hallott, ez ténylegesen megtörténik. It becomes what in English we call a self-fulfilling prophecy. Ez egy ilyen önbeteljesítő jóslattá válik. And just by hearing the prophecy, then it becomes fulfilled because it's been heard. Csak azért, mert hallotta a jóslatot, azért ez be fog teljesülni, azért, mert hallotta. Now imagine, if you will, that you are one of the demigods. Aztán képzeljétek el, hogy ti lennétek az egyik félisten. You have accompanied the other demigods to the shore of the Milk Ocean to pray to Lord Vishnu. És elmentél a Tej-óceán partjára az Úr Brahmával, hogy az Úr Vishnuhoz imádkozzál.
because you have become more or less desperate. Mert többé-kevésbé elkeseredtél. As a last resort, when everything goes wrong and they are feeling thoroughly helpless, then the demigods go to the shore of the ocean of milk and pray for Lord Vishnu to appear. Végső megoldás gyanánt, amikor már nagyon kétségbejtő a helyzet, akkor elmennek a tejóceán partjára és imádkoznak az Úr Visnuhoz, a félistenek. Imagine how happy you would be to hear the news that indeed Mother Devaki is now pregnant with Lord Krishna. Képzeld el, hogy mennyire örülnél azt a hírt hallani, hogy Devaki anya tényleg terhes most az Úr Krishnával. That now it is simply a matter of time before the Lord will appear, fulfilling his promise that he would appear. Most már csak időkérdése, hogy az Úr meg fog jelenni, hogy beteljesítse az ígéretét. And so, with what joyfulness you would pray to the Lord, practically shouting out these prayers in pure jubilation. The Lord is about to appear as he has promised. Milyen kitörő örömmel énekelnéd ezeket az imákat, hogy az Úr hamarosan meg fog jelenni, ahogy ígérte. He is going to save us. Meg fog menteni bennünket. He is going to deliver us from all of our troubles. Meg fog menteni bennünket az összes bajunktól. So, this first prayer of the demigods expresses this jubilation with these words. És a félisteneknek az első imája ezt az örömöt fejezi ki ezekkel a szavakkal. And they begin with this reminder, if you like, describing who is Krishna. He is satya-vratam. He whose vow is truthful or comes to reality. És így emlékeztetnek ezekre a dolgokra, hogy Krishna satya-vrata, vagyis az ő ígérete mindig beteljesül. In the word for word, Srila Prabhupada puts a footnote to this particular phrase, satya-vratam. A szavankénti fordításban Srila Prabhupada egy lábjegyzetet illeszt a satya-vratam szóhoz. I think there are only 2 or 3 places where Prabhupada does this. Make a footnote in the Bhagavatam. Hogy 2 vagy 3 helyen tesz csak lábjegyzetet a Bhagavatamhoz. So he says in the footnote, the Lord vows. Azt mondja a lábjegyzetben, az Úr megfogadja. Yada yada hi dharmasya glanir bhavati bharata abhyuttanam dharmasya tadatmanam srijamyaham. To honor this vow, the Lord appeared. Az Úr megjelent, hogy betartsa ezt a fogadalmát. So he's reminding us of Krishna's vow in the Bhagavad Gita. He's referring to Krishna's statement in the Gita as a vrata, as a vow. Prabhupada úgy utal Krishna állítására a Bhagavad Gitában, mint egy fogadalomra. This is the first of what we could say are 3 verses, in a set of 3 verses in which Krishna is declaring Avataravada, the truth, the understanding that the Lord can and does appear in this world. Ez az első abból a 3 versből, amiben az Úr elmagyarázza az avatára vádát, vagyis azt a megértést, hogy ő meg tud és meg is jelenik ebben a világban különböző inkarnációk formájában. And he starts with the word yada, and then he repeats that word. A yada szóval kezdi, és meg is ismétli. Yada is the relative pronoun, we say in English, when. A yada az egy ilyen vonatkozó névmás. Azt jelenti, hogy amikor. And when a word is repeated, when a relative pronoun is repeated like that, it becomes a general term. Whenever. És amikor ismételjük, akkor azt jelenti, hogy bármikor, amikor. In Prabhupada's word-for-word translation of that verse in Bhagavad Gita, well, not just word for word, in the translation of the verse, he says, whenever and wherever. És Prabhupada ennek a versnek a fordításában azt mondja, hogy Krishna bármikor és bárhol megjelenik. So, one might say Prabhupada is taking liberties here with the Sanskrit. És itt mondhatnánk azt, hogy Prabhupada így szabadosan használja a szanszkrit nyelvet. And the mundane scholars will complain.
És a világi tudósok panaszkodnának. They'll say, it doesn't say wherever, it doesn't say wherever, it only says whenever. És azt mondanak, hogy ez nem mondja, hogy bárhol, csak azt mondja, hogy bármikor. Yes, as far as denotation goes, the direct meaning of a word, that is true. Ami a szó közvetlen jelentését jelenti, ez valóban igaz. But there are three ways that a word or expression are understood according to Sanskrit tradition. De a szanszkritnak a hagyománya szerint egy szót vagy kifejezést háromféleképpen lehet megérteni. There's denotation, the direct meaning. Then there's connotation, the implied meaning. Van a közvetlen jelentés és a beleértett jelentést. And then there's suggestion. És van ilyen javaslat. That which is a kind of step further. It's even less directly implied. It's implied, but not less directly. Ami még egy további lépés, hogy az is bele van értve a versbe, de nem közvetlenül. So, Prabhupada says whenever and wherever, because when Krishna says whenever, it implies wherever. És Prabhupada azért mondja, hogy bármikor és bárhol, mert amikor Krishna azt mondja, hogy bármikor, akkor azt is érti ez alatt, hogy bárhol. Yada yada hi dharmasya glani. Whenever and wherever there is a decline, a decrease in religiosity. Bármikor és bárhol csökken a vallásosság. Where is there not a decline in religiosity, especially in this age of Kali? És hol nem csökken a vallásosság, különösen ebben a Kali korban. It is appropriate that Prabhupada says whenever and wherever this happens. Ezért ez megfelelő, hogy Prabhupada mondja, hogy bármikor és bárhol ez megtörténhet. And he goes further in his purport to insist on the point. The Lord can appear not only in Bharatavarsha, he can appear anywhere in the world. És a magyarázatban tovább részletezi ezt a pontot, hogy az Úr nem csak Bharatavarsában jelenhet meg, hanem bárhol és bármikor. He can appear anywhere in the world, he can appear anywhere in the universe. A világon vagy az univerzumon belül bárhol. He can appear in our hearts. A mi otthonunkban is megjelenhet. Haribol. He can appear in our hearts. A szívünkben. Yes. That's good news. Ez jó hír. This is what we are celebrating when we celebrate Krishna Janmashtami. Ez az, amit ünneplünk, amikor a Krishna Janmashtami. That the Lord appears anywhere and everywhere, and He appears in our hearts. Hogy az Úr bárhol és bármikor megjelenik, és megjelenik a szívünkben is. And on this day we want to pray to the Lord that He will seriously and deeply and thoroughly and gloriously appear in our hearts. És ezen a napon imádkozunk, hogy ténylegesen és komolyan és dicsőségesen jelenjen meg a szívünkben. With all of His brilliance. Az ő összes ragyogásával. With all of His beauty. Az összes szépségével. With all of His wonderful qualities. Az összes csodálatos tulajdonságával. Bhaktivinoda Thakur, in his Chaitanya Shikshamrita, talks about Krishna's name, form, qualities, and pastimes. When he talks about Krishna's pastimes, he makes an interesting point, which I think is relevant for us here. Bhaktivinoda Thakur a Chaitanya Shikshamritában beszél az Úr nevéről, formájáról és kefteléseiről, és amikor a kefteléseiről beszél, akkor egy dolgot említ, ami azt hiszem, hogy ide kapcsolódik. And he says something which could be a bit shocking for us. Olyan dolgot mond, ami kicsit megrázó is lehet a számunkra. He makes a distinction. He makes a distinction between the nitya lila and the naimittika lila of the Lord. Különbséget tesz az Úr nitya lilája és naimittika lilája között. Which is interesting because he also makes a distinction between nitya dharma, naimittika dharma, nitya karma, and naimittika karma. But that's elsewhere that he talks about those things. Ez érdekes, hogy a nitya dharmáról és a naimittika dharmáról is beszél, különbséget tesz, illetve nitya karmáról és naimittika karmáról, de ezt máshol említi. The word nitya can mean daily,
And of course it also means eternal. A nitya azt jelenti, hogy napi, és azt is jelenti, hogy örök. And naimittika means instrumental, and it comes to mean occasional. És a naimittika azt jelenti, hogy eszközbeli vagy alkalmi. So he says we should be aware that there is this difference between of two kinds of pastimes of the Lord. És mondja, hogy tudni kell az, hogy van egy különbség az Úr kétféle keftelése között. And that we want to become qualified to meditate on, to remember, to become absorbed in the nitya lila, the eternal pastimes, and the daily pastimes of the Lord. És képesítetté akarunk válni arra, hogy elmerüljünk ezekben az örök keftelésekben és az Úr napi kefteléseiben is. And then he goes on to say what to do if, and he suggests that we may indeed not be qualified to be absorbed in the eternal pastimes of the Lord at this stage. What to do to become qualified? És utána, mivel lehet, hogy még nem vagyunk jelen pillanatban képesítettek arra, hogy elmerüljünk ezekben a keftelésekben, akkor mit tudunk tenni azért, hogy képesítetté váljunk? He says we should remember the the occasional pastimes of the Lord. Azt mondja, hogy emlékezni kell az Úr alkalmi kefteléseire. And what are these occasional pastimes? És mik ezek az alkalmi keftelések? His coming and going from Vrindavan. Az, hogy jön és megy Vrindavanból. And his killing of the demons. És hogy megöli a démonokat. And also the killing of demons by Balaram. És amikor Balaram is megöli a démonokat. In the Bhagavatam we only get mention of a few of these demons that Krishna has killed. A Bhagavatam csak néhányat említ ezekből a démonokból, akiket Krishna megölt. Mm-hmm. And at the same time we are told that Krishna kills a demon a day. És azt is halljuk, hogy Krishna minden nap megöl egy démont. A demon a day keeps Maya away. Egy démon naponta azt távol tartja Máját. So for daily entertainment, he and Krishna engage in these pastimes of killing the various demons who have been sent by who? By Kamsa, who is terrified because he's heard that he's going to be killed by Krishna. És így Krishnának a napi keftelése, hogy megöl egy démont, akiket kiküld, Kamsa küldi, aki nagyon fél attól, hogy Krishna meg fogja őt ölni. Now, here's the interesting point that Bhaktivinoda makes. És itt van az az érdekes pont, amit Bhaktivinoda említ. And slightly shocking point, perhaps. Lehet, hogy kicsit megrázó pont. He says these naimittika pastimes of the Lord, they are symbolic. Azt mondja, hogy az Úrnak ezek a naimittika keftelései szimbolikusak. Symbolic of what? They are symbolic of particular anarthas. That is to say, the demons that Krishna kills, they are symbolic of particular anarthas which conditioned souls hold in the heart, which must be dispelled. Azt mondja, hogy ezek a démonok, ezek a különböző anartákat szimbolizálják, amelyek a szívünkben vannak, és amelyektől meg kell szabadulni. Okay, now let's do a little exercise. You have heard some of these perhaps symbolic references. Which demon is which vice or which bad biztos hallottatok már némelyik anartáról, hogy melyik démon képviseli, és most egy ilyen gyakorlatot csinálunk. Okay. What does Putana represent? Putana mit képvisel? False guru. Yes. Hamis gurut. Putana is the false guru. She comes as a kind of guru because she's a mother. And mother is a type of guru. She's a false mother. Úgy jelenik meg, mint egyfajta guru, mert az anya az egyfajta guru, és ő egy hamis anya. How about Shakatasura? És Shakatasura mit képvisel? No one remembers? Senki nem tudja.
bad habits. All bad habits. Yes, very good. Igen, helyes. Bad habits which arise due to laxity, that is, not being strict in one's practices, and also due to pride. Azok a rossz szokások, amik amiatt jönnek létre, hogy nem vagyunk elég szigorúak a gyakorlatunkban, és a büszkeség miatt is. Bhaktivinoda Thakur says, if you think of baby Krishna, how he kicked the Shakata cart demon and made this demon cart crash down. Bhaktivinoda Thakur azt mondja, hogy ha a kis csecsemő Krishnára gondolsz, amikor megrúgta ezt a szekeret, ezt a démont, és így elpusztította, then bad habits will be crashed down in the same way that that cart has crashed. akkor ugyanúgy össze fognak törni ezek a rossz szokások, mint ahogy a szekér is összetört. How about tri-satyam? És tri-satyam, The whirlwind demon. a forgószéldémon, Yes. Yes. a tudás miatti büszkeséget. That's something I have to watch out for. Nekem erre vigyáznom kell. It also refers to the use of bad logic. A helytelen logika használatára is vonatkozik. Or faulty arguments. Vagy hibás érvelés. And also it refers to association with people who are having such inclinations, such mentality. És az olyan emberekkel való társulása is vonatkozik, akiknek ilyen mentalitásuk van, ilyen hajlamuk van. So tri-satyam means whirlwind. Tri-satyam azt jelenti, hogy forgószél. Trina means what? It means grass. Trina az a füvet jelenti. And avarta means spinning. És avarta azt jelenti, hogy forgó. When there's a whirlwind, then all of the grass rises up in the air. És amikor forgó szél van, akkor az összes fűszálat így felfújja. So instead of becoming humble like a blade of grass, és ahelyett, hogy alázatosá válnánk, mint a fűszál, the blade of grass which is on the ground, ami a földön van, that grass has blown up in the air, and you are thinking, oh, yes, I am humble like blade of grass, but blade of grass is way up here, so I'm also way up here. És akkor valaki azt gondolja, én olyan alázatos vagyok, mint a fűszál, de a fűszál van itt fönn magasan, úgyhogy én is itt fönn vagyok. So if we can remember how Krishna smashed Trinavarta to pieces, hogyha tudunk emlékezni arra, hogy Krishna hogyan törte darabokra Trinavartát, after taking a nice ride, miután szépen meglovagolta, így elrepült fel az égbe. Imagine how much fun Krishna must have been having as he rode up on Trinavarta. Képzeljétek, hogy milyen jól szórakozott Krishna, amikor Trinavartán röpködött. Spinning around, going up and up and up. How far did he go? Does anyone remember? És forgott és repült föl. Milyen magasra repült föl, emlékeztek rá? Does it say how far up? Mondja, hogy milyen magasra? Doesn't say. Doesn't say. Okay, he went very high up in the air. Mindegy, lényeg az, hogy nagyon magasra ment fel. High enough so he could see everything around. He could see all of Vrindavan. És mindent tudott látni körbe egész Vrindavant. High enough so he could also see New Brajadam. Olyan magasra repült, hogy még új Vrajadamot is látta. And the residents of Vrindavan and the residents of New Brajadam, they could see him way up in the sky. És Vrindavan lakói és új Vrajadam lakói meglátták fenn az égbolton. Were they happy about Krishna being up there in the sky? És örültek neki, hogy látták ott fenn Krishnát az égbolton? Huh? No. Nem. Nem? Nem. But Krishna was having a good time. De Krishna jól érezte magát. He wasn't at all in anxiety. Ő nem aggódott. So when he decided it was enough fun, sort of being on top of this demon helicopter, és amikor már úgy érezte, hogy eleget röpködött ennek a helikopter démonnak a nyakában, then he deflated the demon. akkor leeresztette a démont. A general problem with all of these demons, and we can take it as a general point of symbolism of all of them, is pride.
Egy közös probléma az összes démonnak, és ezt így vehetjük, hogy közös bennük ez a büszkeség. What was the problem in the case of the Yamalarjuna? What were their names? Mi volt a probléma Yamalarjuna fák esetén? Nalakuvara and Manigriva. What was their problem? Mi volt az ő bajuk? They were proud of their education and wealth. Were they? I know they were proud, but were they proud of their education? And okay, wealth, I'll go along with that. Education? Aristocratic birth. Nem, az előkelő születésükre és a gazdagságukra voltak büszkék. Yeah. Well, Bhaktivinoda says this indicates the pride of intoxication and wealth. Bhaktivinoda azt mondja, hogy ez a mámorító szer, vagy a mámorosságnak a büszkeségét és a vagyonnak a büszkeségét jelzi. This is usually not a problem for devotees. Ez általában nem probléma a bakták számára. We generally stay pretty sober. Általában elég józanok vagyunk. And we generally don't have a problem with too much wealth. És általában a túl nagy vagyonnal sincs gondunk. Still, it's nice to remember this pastime of how little Krishna, as Damodar, liberated these two fellows, upstarts. Persze azért szép ez emlékezni erre a keftelésem, ahogy Krishna, mint Damodar felszabadította ezt a két félistent. Who comes next? Ki a következő? Who gets the transcendental sauce of Krishna's mercy next? Ki lesz Krishna kegyének a következő alanya? Vatsasura. And what does Vatsasura represent? Mit képvisel Vatsasura? Self-deception. Bhaktivinoda Thakur says greed. Mohóságot, azt mondja Bhaktivinoda Thakur. Sorry? It's it. You can argue about it after class. Lecke után majd vitatkozhatok róla. Bakasura. Bakasura. He has some Prabhupada translates Bakasura as the duck demon. Prabhupada úgy fordítja, hogy a kacsa démon. Kacsa demon. Technically, a baka is a crane having very big beak and standing in water and grabbing fish. Szó szerint a baka az egy darut jelent, amelyik áll a vízbe hosszú lábain, és akkor a nagy csőrével So Bhaktivinoda says he represents deceit. Bhaktivinoda Thakur azt mondja, hogy a csalást képviseli. Cheating. Képmutatás, csalást. And false dealings. És a hamis ügyeket, vagy bánásmódot másokkal. And then there was Aghasura. És utána volt Aghasura. Aghasura was an opportunity for the residents, for the cowherd boys in Vrindavan to have some fun. Aghasura lehetőséget adott a tejénpásztor fiúknak, hogy mókázzanak. But Aghasura himself didn't see the whole event as fun, especially when he was killed. De az ő számára nem volt olyan mókás az egész esemény, főleg mikor megölték. He represents the violence toward others. Ő mások iránti erőszakot képviseli. The tendency of the conditioned soul is to be violent when frustrated. A feltételekhez kötött léleknek a tendenciája az, hogy erőszakos legyen, amikor frusztrált. And as devotees, this is one of the first things that we make effort to avoid. És mint bakták, ez az egyik első dolog, amit próbálunk elkerülni. But the tendency is very deep. A tendencia nagyon mélyen van. And so it is helpful to remember when the cowherd boys go deep
into Aghasura, followed by Lord Krishna deep into his entrails. És akkor így lehet emlékezni arra, amikor a tehénpásztor fiúk besétálnak Aghasurának a gyomrába, és utána megy Krishna. And then Krishna, as we know, expands himself so that Aghasura has to choke. És utána, hogy tudjuk, Krishna kiterjeszti magát, hogy Aghasura megfulladjon. And in the process, of course, he has to give up his life. Persze ő neki fel kell adni így az életét közben. Bhaktivinoda also mentions, not here dealing with demons, but he refers to Lord Brahma. Utána nem mintha démon lenne, de Brahmát is említi. We all know Lord Brahma dared to steal the cows and calves and cowherd boys from Krishna. Tudjuk, hogy Úr Brahma elmerészelte lopni a tehénpásztor fiúkat és a borjakat Krishnától. So any guesses or remembrance what Bhaktivinoda says this represents? Valaki tudja, hogy ez mit képvisel? What was the attitude of Lord Brahma as he stole the cows and calves? Mi volt, hogy állt hozzá Brahma, amiért ellopta a tehénpásztor fiúkat és a borjakat? No, not exactly envy, no. Doubt. He was doubtful. He was skeptical. Kétség. Ő kétkedett, szkeptikus volt. Who does this little boy think he is? Mit gondol az a kisfiú, hogy ki ő? We will test him. Majd leteszteljük, ellenőrizzük. So he represents the skepticism of jnana and karma. A jnánából és karmából fakadó szkepticizmust képviseli. They say Krishna is the supreme personality of Godhead. I'm not so sure. Azt mondják, hogy Krishna az Istenség legfelsőbb személyisége. Én nem vagyok ebben annyira biztos. I won't go through the whole list of these. You get the idea, and others might mention others in their classes. Nem fogom az egész listát felsorolni, de legalább így megértettétek a lényeget, és mások majd említhetnek másokat esetleg. But here I want to mention a little hypothesis that I have. Why Bhaktivinoda wrote in this way? És itt szeretnék egy kis feltételezést megosztani veletek, ami nekem van, hogy miért írta Bhaktivinoda ilyen módon ezeket a dolgokat. At the time that Bhaktivinoda Thakur was born, this was the year 1838. Amikor Bhaktivinoda született 1838-ban, one other person was born in Bengal who became very famous. Egy másik személy is született Bengálban, aki nagyon híres lett. His name was Bankim Chandra Chatterjee. Az volt a neve, hogy Bankim Chandra Chatterjee. And Bankim Chandra Chatterjee was, just like Bhaktivinoda, he became a district magistrate in the British colonial government. És ugyanúgy, mint Bhaktivinoda, ő is egy ilyen körzeti, valamilyen elnök lett az angol kormányban. Yes. But he didn't become famous for that. He became famous for books that he wrote. De nem azért lett híres, hanem a könyvei miatt, amiket írt. One of the books he wrote was called Krishna Charita. Volt egy könyv, amit írt, a Krishna Charita. And this book became extremely popular. És ez nagyon híres lett ez a könyv. In which he described Krishna's pastimes, especially based on the Śrīmad-Bhāgavatam. Amiben leírja Krishna ketteléseit, főleg a Śrīmad-Bhāgavatam alapján. But he described not some of Krishna's pastimes as symbolic. He described all of Krishna's pastimes as symbolic. De nem azt írja, hogy Krishna némely kettelései szimbolikusak, hanem hogy az összes. He had a problem with the description in the Śrīmad-Bhāgavatam of the rasa dance. Neki nehézsége volt a ṛta-satyamról szóló leírással a Śrīmad-Bhāgavatamban. So he said, we must understand this symbolically. És azért azt mondta, hogy úgy kell értelmeznünk, hogy ez szimbolikus. And people in India liked that, especially the rising educated class.
És az embereknek Indiában ez tetszett, főleg a feltörekvő, művelt rétegnek. That book came out in the year 1886. 1886-ban jelent meg ez a könyv. The Chaitanya Shikshamrita of Bhaktivinoda Thakur also came out in 1886. És Bhaktivinoda Chaitanya Shikshamritája is 1886-ban jelent meg. So my theory, my hypothesis, is that Bhaktivinoda Thakur was responding to this idea that was being propagated at the same time that he was writing. Az én elképzelésem, az én feltételezésem az, hogy Bhaktivinoda Thakur erre az elképzelésre válaszolta, amikor a könyvét írta. And he was countering that idea by saying, no, it's not that all of Krishna's pastimes are symbolic. Yes, one might think of some of Krishna's pastimes as symbolic. És akkor így cáfolta meg ezt a dolgot, hogy nem lehet azt gondolni, hogy minden keftelése Krishnának szimbolikus, egyes keftelésekre lehet azt gondolni, hogy azok. But to think of Krishna's naimittika pastimes as symbolic has a purpose. De egy bizonyos cél érdekében gondoljuk azt Krishna naimittika kefteléseiről, hogy szimbolikusak. And that purpose is to become purified in the heart. És az a cél, hogy megtisztuljon a szívünk. So that one will be able to properly understand, properly hear, properly remember the eternal pastimes of the Lord. Azért, hogy megfelelően meg tudjuk érteni és hallani és emlékezni az Úr örök kefteléseire. Okay, now I want to again go back to Bhagavad Gita. Most szeretnék ismét visszatérni a Bhagavad Gítához. We discussed verse 7 of chapter 4 where Krishna gives the general principle that whenever there is a decline of religion, at that time he appears. A 4. fejezet 7. verséről beszéltünk, ahol Krishna azt mondja, hogy amikor a vallás hanyatló félben van, akkor ő megjelenik. What does he say immediately after that? És közvetlenül utána mit mond? Paritranaya louder. Paritranaya sadhunam vinashaya chadushkritam dharma samsthapanartaya sambhavami yuge yuge. Krishna describes 3 purposes that he has in appearing. Krishna leírja, hogy 3 célból jelenik meg. Paritrana, vinashana, and dharma samstapana. And Prabhupada explains that the first of these, namely to deliver, to protect the devotees, is the most important. Prabhupada elmagyarázza, hogy 3 cél közül az első a legfontosabb, vagyis az, hogy megjelenik, hogy a baktáit felszabadítsa. Now one may ask, so what about the other 2? What about the destruction, the killing of the demons and the establishing of dharma? És akkor megkérdezhetjük, és mi van a másik 2-vel, a démonok megölésével és a dharma megalapításával? What about this establishing of dharma that Krishna does? Mi történik ezzel, hogy Krishna megalapítja a dharmát? What a strange kind of dharma that he establishes. Milyen furcsa fajta dharmát alapít meg? Have you ever thought about it? Nem gondoltatok még rá? When Krishna states what we read as chapter 18 verse 66. 18. fejezet 66. versben mit olvasunk? Sarva dharman prityaja. Give up all dharma. Hogy add fel az összes dharmát. What kind of dharma is he establishing? Milyen fajta dharmát alapít meg, hogyha mindent föl kell adni? What kind of religion is this? Milyen fajta vallás ez? Very strange kind of religion. Nagyon furcsa vallás. Where it says, give up all religion. Mikor azt mondja, hogy add fel az összes vallást. That's not the end of what Krishna says. De ez még nem a vége annak, amit Krishna mond. Sarva dharman parityaja mam ekam śaraṇaṁ vraja sarva papayu mokshayishyami ma sucha. What a relief. Sarva dharman parityaja, we're left breathless. What now? Hogy add fel a vallás minden változatát, és akkor elakad a lélegzetünk, és most akkor mi lesz?
Mam ekam śaraṇaṁ raja. Take shelter of me alone. Mam ekam. Hódolj meg egyedül előttem. Ekam shastram devaki putra gitam. Eko devo devaki putra eva. Eko mantras tasya namani yani karmapi ekam tasya devasya seva. There is one shastra. Egy sásztra van, Bhagavad Gita. a Bhagavad Gita, And Srimad-Bhāgavatam. és a Śrīmad-Bhāgavatam, And Chaitanya Charitamrita. és a Chaitanya-Charitamrita, And Nectar of Devotion. és az odadás nektárja. Devaki Putra Gita. Ekam Shastram Devaki Putra Gita. Eko Dev. I can't remember it now. Devaki Putra Eva. And there is one Lord, Devaki Putra. És egy Isten van, Devaki fia. So this makes life very simple. Akkor ez nagyon megegyszerűsíti az életünket. And this is what the demigods are suggesting in this verse. És a félistenek is ezt mondják ebben a versben. Satya-ātmakam tvāṁ śaraṇaṁ prapannāḥ. We are surrendered, prapannāḥ, in this supreme truth, which is you, tvāṁ. Mi meghódolunk ennek a legfelsőbb igazságnak, ami te vagy. And so, we have understood what is that religion which you have established. És így megértettük, hogy mi ez a vallás, amit te megalapítottál. Now, religion can be, not religion, truth, the word truth, can be understood in many ways. Az igazság szót sokféle módon lehet értelmezni. What's the Hungarian for truth? Igazság. Egosság. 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 Sounds like ego. Ez hangzik, mint az ego. Ego, okay. Egosság. It's different. It's okay. Don't get confused. Ne tévesszétek össze a kettőt. There are many ways to understand this notion of truth in different languages and different religious traditions. Az igazság fogalmát sokféleképpen lehet értelmezni különböző nyelveken és vallásos hagyományokban. And therefore we see in this verse that we have chanted today how the demigods in a way play with this idea of truth. What is truth? És így látjuk ebben a mai versben, hogy a félistenek hogy játszanak el ezzel a fogalommal. One way of understanding truth is it's the opposite of error. Az egyik módja megérteni az igazságot az, hogy a hibának az ellentéte. So the opposite of truth in that sense can be thought of as ontological error. Something is not the case. Az igazságnak az ellentéte az pedig az eredendő hiba, vagy az, ami nem úgy van. Okay, another way of thinking of truth and is to think of another type of opposite of truth. És az igazságra másképp gondolni, vagy egy másik ellentétét, hogyha vesszük. And that is deceit. Az pedig a csalás. So to express something, to state something, and to be not intending to say the truth, that's another way of understanding the opposite of truth. Hogyha kijelentünk valamit, és azért, mert nem akarjuk az igazságot megmondani, akkor az egy másik mondja annak, hogy igaztalanságot mondjunk. So that has to do with how truth is communicated. Ez azzal kapcsolatos, hogy hogyan kommunikáljuk az igazságot. And there's another way we can understand truth by a third opposite of truth. És van egy harmadik ellentéte is, ahogy megérthetjük. And that we don't usually think of these as opposites, but if I say this word, you'll see what I mean. Általában nem gondolunk erre, mint ellentétekre, de hogyha majd megmondom, akkor megértitek, hogy miért. One can think of the opposite of truth as failure. Az igazság ellentétére úgy is lehet gondolni, mint kudarc. So here we're getting the sense of how one receives truth and what one does with that truth. Itt azt érthetjük meg, hogy hogyan kapjuk meg az igazságot, és mit csinálunk vele.
Okay, what am I talking about here? It's getting a bit abstract. Let's come back to reality. Itt már ez egy kicsit elvonták kezd lenni, most térjünk vissza a valósághoz. What I want to suggest is that in general we would think of dharma and therefore truth in that sense in terms of these three opposites. Azt akarom mondani, hogy általánosságban véve a dharmára vagy az igazságra ennek a három ellentétnek a formájában vagy fogalmaiban gondolunk. And so when Krishna says dharma sangstapana artaya for the purpose of establishing dharma, és amikor Krishna azt mondja, hogy abból a célból jelenek meg, hogy a dharmát megalapítsam, we can think in these terms. He is speaking of re-establishing proper order in the world, which is properly oriented toward truth, which is the opposite of these three things I just mentioned. Akkor azt jelenti, hogy ő meg akarja alapozni a megfelelő rendet, ami ennek a három igazságnak az alapján van, és ellentétes ezekkel az ellentétes dolgokkal. Okay, now the plot thickens. Most már kezd összeállni ez a terv. You have such expression, you have a story, and then things get more complicated. The plot thickens. Hogy van egy történet, és akkor kezdenek így megbonyolódni az események. Nincs magyarba. Got it wrong. Okay. Now things are going to get more complicated. Na most összetettebbek lesznek a dolgok. What is the complication? The complication turns out to be something very nice. De ez a bonyodalom, ez valami nagyon szép lesz. The complication is that Krishna appears in the world in wonderful ways. Hogy Krishna csodálatos módokon jelenik meg a világban. And performs wonderful pastimes. És csodálatos kefteléseket mutat be. But these are very mysterious. De ezek nagyon rejtélyesek. Janma karma chame divyam evam yoveti tatvataha janma nihitaṁ eti Arjuna. If we can understand the transcendental nature of Krishna's appearance and activities, hogyha meg tudjuk érteni a Krishna megjelenésének és cselekedeteinek transzcendentális természetét, then we will not take birth again in this world. Akkor nem fogunk újra megszületni ebben a világban. This raises a major question for us. Ez egy fontos kérdést vet fel a számunkra. What does it really mean to understand in truth Krishna's appearance and activities? Mit jelent pontosan megérteni Krishna megjelenését és cselekedeteit? So I want to suggest that an essential core of understanding the transcendental nature of Krishna's appearance and activities. Én azt szeretném mondani, hogy a valódi lényege annak, hogy megértsük Krishna transzcendentális megjelenését és cselekedeteit. Specifically Krishna's activities as Lila Purushottama. Különösen Krishna cselekedeteit, mint Lila Purushottama. As opposed to Lord Rama, who is Maryada Purushottama. Ellentétben Úr Rámával, aki Maryada Purushottama. Is that he turns upside down these standard categories and understandings of what is truth. Az, hogy fejjel lefelé megfordítja az igazság megértésének a hagyományos kategóriáit. In Krishna's pastimes, Krishna sometimes is in error. Krishna kefteléseiben Krishna saját maga is néha téved. And Keshava Bharati Maharaj can tell us about how Krishna is in error as described by Sanatana Goswami when he goes to Nava Vrindavan. És Keshava Bharati Maharaj el tudja mondani nekünk, hogy hogyan esik Krishna hibába, amikor Sanatana Goswami leírja, amikor Nava Vrindavanba megy. Krishna is deceitful. Krishna, ő csaló is. Oh no. Ó, ne. Nobody's shocked. How come nobody's shocked? Hogy lehet, hogy senkit nem rázkodtat meg ez a hír?
I was going to say, Shiva Ramaraj can explain to us why we're not shocked. Shiva Ramaraj el tudja magyarázni nekünk, hogy miért nem lepődünk meg azon, hogy Krishna egy csaló. Yes, Krishna is doing all kinds of tricks all the time. Mindenféle trükköt talál ki mindig. There's a tradition in Vrindavan that, of course, we know Krishna has so many names. Vrindavanban van egy hagyomány, persze Krishnának nagyon sok neve van. What is the most important name of Krishna? Mi a legfontosabb neve Krishnának? Wrong. Shyamasana. I should have expected you will say that. Én gondoltam volna, hogy ezt fogjátok mondani. Shyamasundar. He's a visitor. But what name did you give? Shyamasundar. Oh, you're not biased. Okay, it's okay then. Okay, the name, this is one tradition in Vrindavan, the most important name of Krishna. Van egy hagyomány Vrindavanban, hogy Krishnának a legfontosabb neve. Makanchor. Most important name. Ez a legfontosabb neve. And what is Makanchor? Makanchor means? És mit jelent az, hogy Makanchor? He who steals butter. Az, aki a vajat lopja. So, theft involves deceit. És a lopás az csalással is jár. And deceit, according to our previous definition, is the opposite of truth. És a csalás az előző meghatározásunk szerint az igazság ellentéte. Sometimes Krishna also fails. És néha Krishna is kudarcot val. And he admits it. És ezt el is ismeri. Silence. Csend. That's not true. It says right here, satya-vratam. He realizes his vow every time. Ez nem igaz, pont itt mondja, hogy minden ígéretét megvalósítja. Na parayeham niravadya samyujam. Krishna admits, he says, I'm sorry, I am at a loss. I cannot reciprocate your love. Krishna elismeri, hogy én kudarcot vallottam abban, hogy viszonozom a szereteteteket. Krishna fails. Krishna megbukott. Isn't it wonderful? Nem csodálatos? Isn't it wonderful how Krishna fails? Isn't it wonderful how Krishna is deceitful? Isn't it wonderful how Krishna seems to be in illusion? Nem csodálatos, hogy Krishna hogyan val kudarcot, és hogyan lesz csaló, és hogyan van illúzióban? So that is the Krishna who is delivering the devotees. Ez az a Krishna, aki felszabadítja a baktákat. That Krishna who is performing those pastimes which are topsy-turvy dharma. Az a Krishna, aki azokat a kefteléseket végzi, ami ilyen fejjel lefelé dharma. In order to make crystal clear what is actually dharma. Azért, hogy Kristály tisztává tegye, hogy mi a valódi dharma. Sarva dharman parityaja mamekam śaraṇaṁ raja. That dharma means to take shelter of Krishna alone. Hogy a dharma az azt jelenti, hogy egyedül Krishnánál venni menedéket. Why? Because Krishna is the supreme absolute truth. Miért? Mert Krishna a legfelsőbb abszolút igazság. But not only is he the supreme absolute truth. De nem csak a legfelsőbb abszolút igazság. He's the supreme relative truth. Hanem a legfelsőbb relatív igazság is. I once said this in a lecture, and after the lecture a devotee came to me and lectured to me for 2 hours about how I should not speculate. És egyszer ezt mondtam egy leckében, és utána odajött hozzám egy bakta, és 2 órán keresztül magyarázta nekem azt, hogy nem szabad spekulálnom. I said, I'm very sorry, Prabhu. I was just repeating what I heard from my godbrother Ravindra Sarup Prabhu. És akkor azt mondtam, hogy bocsáss meg, Prabhu, én csak azt ismételtem, amit
az Isten testvéremtől, Ravindra Svaruprabhutól hallottam. Some months later I met Ravindra Svaruprabhu and I told him I was in trouble because I was quoting him. Néhány hónappal később találkoztam Ravindra Svaruprabhuval, és mondtam neki, hogy bajba kerültem azért, mert őt idéztem. He said, I'm just quoting Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. Is that a problem? És ő meg azt mondta, hogy én csak Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakurt idéztem, ez probléma? Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur says that. He says, Lord Krishna is the supreme absolute truth, and he's also the supreme relative truth. Ő mondja azt, hogy az Úr Krishna a legfelsőbb abszolút igazság, és a legfelsőbb relatív igazság is. What does that mean, supreme relative truth? Mit jelent az, hogy a legfelsőbb relatív igazság? Krishna has so many relatives. Krishnának olyan sok rokona van. And these are perfect relatives, and he is their perfect relative. So he's the supreme relative. Ezek tökéletes rokonok, és ő meg az ő tökéletes rokonok, ezért ő a tökéletes rokon, ami úgy van angolul, hogy relatív. So there we have it. Satya-vratam, satya-param, tri-satyam. Yes, all of that is the case. És mindez így igaz, ahogy le van írva. And as Prabhupada explains in the purport, this is all referring, or this is alluding to the very first verse of Śrīmad-Bhāgavatam. És ahogy Prabhupada mondja, hogy ez mind a Śrīmad-Bhāgavatam első versére utal. Dhamna svena sada nirasta kuhakam satyam-param dhīmahi. That let us meditate upon dhīmahi, that supreme personality of Godhead, the supreme absolute truth. Hogy meditáljunk azon az Istenség legfelsőbb személyiségen, a legfelsőbb abszolút igazságon. And then we get 9 cantos of education. What is this supreme absolute truth? És utána 9 éneken keresztül vagyunk oktatva arra, hogy mi az a legfelsőbb abszolút igazság. And then we come to the 10th canto. És utána odaérünk a 10. énekhez. And the information is out. Krishna is going to appear as the son of Devaki. És ott pedig azt olvasok, hogyan fog Krishna megjelenni, mint Devaki fia. And the demigods are so happy. És a félistenek annyira örülnek. Satya-vratam, satya-param, tri-satyam. They can't contain their happiness in thinking how the supreme truth is going to appear. És nem tudják visszatartani a boldogságukat, amikor arra gondolnak, hogyan fog megjelenni a legfelsőbb igazság. Little do they know what kind of mischief Krishna is going to get into after he appears. Még nem tudják, hogy milyen fajta rosszaságokba fog Krishna belekeveredni, miután megjelenik. Well, actually they do know, and therefore they are so happy. Igazából tudják, és azért ilyen boldogok. They can't wait until Krishna appears to perform these wonderful leelas, pastimes of indeed the supreme, absolute and relative truth. Már alig várják, hogy Krishna megjelenjen és bemutassa a kefteléseit, mint a legfelsőbb abszolút és relatív igazság. They can't wait, and we should also hanker for that day when we cannot wait for Krishna to appear. Már alig várják, és nekünk is arra a napra kell vágyakozni, amikor már alig fogjuk várni, hogy Krishna megjelenjen. So today is Krishna Janmashtami. Krishna is appearing today. Ma Krishna Janmashtami van, ma jelenik meg Krishna. It's a favorite day of the devotees. Ez a bakták kedvenc napja. I had the good fortune 4 years ago to attend the Janmashtami celebrations in Vrindavan, especially at the Radharaman temple. És volt jó szerencsém 4 évvel ezelőtt Vrindavanban lenni Janmashtami, főleg a Radharaman templomban. You all know that story, how Radharaman appeared. I won't go into that now. Mindannyian ismeritek a történetet, hogy jelent meg Radharaman, és ebben nem fogok most belemenni. That was not at the time of Krishna Janmashtami. That was the day after Nrsimha Chaturdasi. Ez nem Krishna Janmashtami napján volt, hanem Nrsimha Chaturdasi utáni napon. It is said that there is tradition in Vrindavan that that day when Radharaman appeared, then Rupa Goswami wrote in one day his Krishna Janmatiti Vidhi.
Az a hagyomány Vrindavamban, hogy amikor Radharaman megjelent, akkor Rupa Goswami egy nap alatt írta meg a Krishna Jammati Vidi című könyvét. Which is an instruction manual how to bathe Krishna on the day of his appearance. Ami egy használati utasítás, hogyan kell fürdetni Krishnát a megjelenési napján. So because Radharaman had appeared, and they wanted to have Abhishek. How to do Abhishek? Rupa Goswami ji, please tell us. És mivel megjelent Radharaman, akkor Abhishekot akarnak csinálni, és kérdezték Rupa Goswamit, hogy mondd meg, hogy kell. So he sat down, and in one day he compiled this very elaborate procedure for Abhishek. Akkor leült, és egy nap alatt megírta ezt a nagyon részletes leírást. Today in Radharaman Temple, the Abhishek takes place right now. Ma a Radharaman templomban már most történik az Abhishek. Here we wait until late night. There they don't wait. Itt késő estig várunk, ott ők nem várnak. And what starts out as a very sober event, és egy nagyon ilyen komoly dolog, eseménye kezdődik. With the Radharaman priests very peacefully pouring so much milk over the deity of Radharaman. Radharamannak a papjai nagyon sok tejet öntenek a murtira. After it's completed, after about 3 hours of lots and lots of milk and honey, és miután vége, 3 órán keresztül öntik csak folyamatosan a tejet, meg a mézet. Then they close the curtain. Akkor becsukják a függönyt. And then people come up to the front. És akkor előre jönnek az emberek. With their various cups and pots and tiffins, empty containers. És különböző ilyen üres edények, poharak, meg köcsögök vannak a kezükben. And then the priests come out from behind the curtain with charanamrita. És akkor a papok kijönnek a függöny mögül a charanamritával. And then all madness breaks loose. És akkor utána megindul az őrület. As people go clamoring forward to get some of the charanamrita. Mindenki előre nyomul, hogy kapjon charanamritát. And it's none of this, careful 3 drops in the hand, and don't drop 1 drop, otherwise you'll go to hell. Nem, hogy ilyen 3 csöppet a kézbe, és nehogy a földre ejtsük, mert a pokolba megyünk. No, the pujaris are just kind of casually pouring this way and that way, and it's kind of sometimes spilling into the pots, but most of the time it's spilling everywhere but in the pots. És akkor a pujari így lazán öntögeti a charanamritat, néha bele is talál az edényekbe, de egyébként meg mindenhol máshol megy, csak nem az edénybe. So that ends for the Radharaman devotees the fasting time. És akkor Radharaman baktáinak ott vége van a böjtnek. Before you get any ideas, mielőtt ötletetek támadna, I want to remind you of your vow. Szeretnélek emlékeztetni benneteket a fogadalmatokra. Adyastitva nirahara sarvabhoga vivarjita. We are, anyway, I won't press the point too far. Nem fogom túlzottan nyomni ezt a kérdést. What I wanted to say is that by the grace of His divine grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada, now we and so many devotees all over the world can celebrate this same wonderful festival of Krishna Janmashtami. Ő isteni kegyelme, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada kegyéből most mi és olyan sok bakta az egész világon ünnepelheti ezt a Krishna Janmastamit. Last year I was at Bhaktivedanta Manor for Krishna Janmashtami. Tavaly Bhaktivedanta Manorban voltam Krishna Janmashtami. Estimated number of visitors over I think 2 days is what, 40,000 something like that. Körülbelül úgy becsülték, hogy 70,000. 70,000 ember volt ott 2 nap alatt. 70,000 people going to see, have darshan of the deities, Shri Radha Gokulananda. És 70,000 ember volt kíváncsi a murtiknak a darsanjára. So, that same festival now. Ugyanaz a fesztivál itt zajlik most. In New Vrajadam, it's so wonderful. I'm so happy to be here. Új Vrajadamban is ez olyan csodálatos, és olyan boldog vagyok, hogy itt lehetek. Prabhupada
sometimes he said when something nice was going on, he would say, let it increase. És Prabhupád azt mondta, amikor valami szép történt, hogy hadd növekedjen. Yes? So, Hare Krishna, let this festival of Krishna Janmashtami and Srila Prabhupada's Vyasa Puja increase. Hogy hadd növekedjen ez a Krishna Janmashtami és Srila Prabhupada Vyasa Puja Fesztivál. Shri Shri Radha Gokulananda ki, Shri Shri Radha Shyama Sundara ki, Grantaraja Srimad-Bhāgavatam ki, Shri Krishna Janmashtami Maha Mahotsava ki, Nitai Gaura Premanande. Hare Krishna. May we please have some illumination from this corner. It was that bad, what I said? He just said, keep going, keep saying. Hare Krishna. Huh? But okay, now we'll get the corrections. Please, Maharaj. Just the meaning of the word. So much work. I was saying that the nitya and nimitta lila, that Bhaktivinoda Thakur uses what word when they are not occasional, Instrumental. Symbolic, instrumental, yeah. So I mean, his meaning of the word symbolic means that the demons symbolize, the real demons symbolize real anartha, and that's the meaning of symbolic. Okay. Whereas, for instance, the other meaning of symbolic, Shata's meaning of symbolic means that they're actually just symbols, they're not real. Yeah. They're just stories someone made up to represent some type of... Is that what you understand? That's what you understand. Hát ez a szimbolikus szónak az volt a jelentés, hogy a valódi démonok szimbolizálják a valódi anartákat, és nem pedig, ahogy Chatterjee értelmezte, hogy szimbolikus az azt jelenti, hogy csak valaki kitalált egy történetet, és akkor ez nem történt meg a valóságban. Tehát így kell értelmezni, amit Bhaktivinoda Thakur mond. Yeah, the modern idea of the word symbol, it usually suggests falsity. Somehow it's involving something not real. A szimbolikus szónak a modern értelmezése az valami hamisságot jelent, hogy valami olyasmit jelent, ami nem valós. But symbol means that which points to, well, sign actually means that which points to something else. A szimbólum az azt jelenti, hogy egy jel, ami valami másra mutat. Yeah, so, thank you. Yes. Mm-hmm. Sukadeva Goswami nagyon részletesen leírja a pokolbolygókat a Srimad-Bhagavatamban, de Bhaktivinoda Thakur arra is azt mondja, hogy a szimbolikus és nem léteznek valójában, szóval akkor ezt hogy értsük? The time that Bhaktivinoda wrote those particular comments was the year 1869. 1869-ben írta Bhaktivinoda Thakur ezt a kommentárt. It was really the first writing of Bhaktivinoda Thakur on directly things relating with Krishna consciousness. He had written other articles on various topics. Ez volt az első írása Bhaktivinoda Thakurnak, ami közvetlenül a Krishna tudattal foglalkozott, mert más témákról írt már írásokat. And he had a very specific audience when he wrote that. És egy specifikus közönség számára írta. He was addressing what are known as the Bhadra Lok, the educated class of Bengalis who were educated according to the British style.
Ez a Badra Lókához szólt, vagyis azokhoz a művelt bengáliakhoz, akiket az angol rendszer szerint oktattak. Most of whom had joined what became known, by that time it was known as the Brahmo Samaj. És a legtöbben abban az időben már csatlakoztak az úgynevezett Brahmo Samajhoz. This was a kind of reform Hindu movement in India, which started in early 19th century. It's still going on today, but not as vigorously as it was. Ez egy ilyen reformált hindu mozgalom volt, ami 19. században kezdődött, még manapság is van, de már nem annyira nagyon terjed. And his purpose in writing that particular essay was actually a speech which he gave, and then apparently he wrote it up as an essay. Ez egy beszéd volt igazából, aztán meg leírta, mint egy esszét. Was to turn people's attention to the Śrīmad-Bhāgavatam, people who knew of the Bhagavatam but were neglecting it or rejecting it. Azért, hogy az embereknek a figyelmét a Bhagavatam felé fordítsa, olyan emberek figyelmét, akik tudtak a Bhagavatamról, de elutasították vagy elhanyagolták. So in his discussion he invites those people who might otherwise never read the Bhagavatam to think about the Bhagavatam in certain ways. És ebben az előadásban arra biztatja azokat az embereket, akik másképp soha nem olvasták volna a Bhagavatamot, hogy olvassák azért bizonyos módon. And I would say also he is being a little bit experimental in that particular essay. Let's see if we can understand in this particular way. And let's see what we understand as a consequence of that. És egy kicsit ilyen kísérleti jelleggel állította azt, hogy nézzük meg, hogy lehet-e így is értelmezni, és hogy mi lenne ennek a következménye. Bhaktivinoda says himself that he was very attracted to Western ideas at the time. Bhaktivinoda saját magáról is mondja, hogy nagyon vonzották a nyugati gondolkodók abban az időben. So he was still grappling. He was dealing with those ideas. És még mindig azokkal az elképzelésekkel volt lefoglalva. And he was trying to bring them into harmony with his reading of Bhagavatam, which had just started recently before 1869, when he finally got a copy of it. Próbálta összeegyeztetni a Bhagavatamban olvasottakkal, ami 1869 előtt kezdett nemrég. He's experimenting in a similar way in his introduction to the Krishna Samhita. A Krishna Samhitához fűzött bevezetésében is hasonló módon kísérletezik. Where he suggests comparing Puranic history with modern understanding of ancient history. Ahol azt javasolja, hogy a puránikus történelmet azt vessük össze az őstörténelemnek a modern felfogásával. And at one point he mentions that modern scholars they estimate the age of the Śrīmad-Bhāgavatam, when the Bhagavatam was actually written, as being around 1000 AD. És akkor úgy említi, hogy a modern tudósok úgy ítélik meg, hogy a Śrīmad-Bhāgavatam kora az időszámítás szerint 1000-ben keletkezett körülbelül. Which still is more or less the date scholars consider nowadays. Ami többé-kevésbé még manapság is az a dátum, amit gondolnak a tudósok. And then Bhaktivinoda does something kind of surprising. És akkor valami meglepőt tesz Bhaktivinoda. He argues for at least one page how we should understand that the Bhagavatam is at least 100 years older than that. És akkor azon vitázik legalább egy oldalon keresztül, hogy meg kell értenünk, hogy legalább 100 évvel korábbi a Bhagavatam. And he gives various reasons for that. És különböző érveket ad ehhez. And then he says, és utána azt mondja, in any case, for the devotees, the Bhagavatam is eternal. Azt mondja, hogy minden esetre a bakták számára a Bhagavatam örök. So all of this discussion is not important. És ezért nem érdekli őket ez az egész téma. So he plays with the ideas, and then, like playing with toys, after some time he kind of puts them down
and says, in any case, the Bhagavatam is eternal. What do we care for all of these arguments? És akkor úgy, mint amikor valaki a játékokkal játszik, ő is így játszik ezekkel az elképzelésekkel, és utána leteszi őket, és azt mondja, hogy mindegy, mert a Bhagavatam az úgyis örök, akkor minek foglalkozzunk ebben. I don't think you'll find in his later writings, especially Jaiva Dharma, any such, what I'm calling experimenting. Nem hiszem, hogy a későbbi írásaiban, főleg a Jaiva Dharmában ilyenfajta kísérletezéssel találkoznánk. There he seems to take the Bhagavatam as the final conclusive truth. Ott úgy néz ki, hogy úgy viszonyul a Bhagavatamhoz, mint a végső igazsághoz. Without any shortcomings, without any faults, without any such things as he was describing before. Hiba vagy hiányosság nélkül. Yeah. Okay. All right. Do we have time for one more question, if there is a question? Van még idő még egy kérdésre, hogyha van kérdés? I think we're over time, actually. Azt hiszem, már nincs. Okay, then. Thank you very much. Srila Prabhupada ki. Gaur Premanande.